Következő, Faragó Ferenc kollégánk. Feri 2007 óta dolgozik intézményünkben, de személyes megjelenését már a híre megelőzte. A Fővárosi Pedagógiai Intézet szaktanácsadójaként és az Autisták Érdekvédelmi Egyesületének elnökeként fővárosi és országos szinten is elismert szakember. Az utazatgyógypedagógusi szolgálat és szakmai szolgáltatás egyik alapfillére, évek óta munkaközösség vezetője is. Különösen a szakmai szolgáltatást erősítette személyen, de nem volt olyan autista nevelce tanítványa, akit ne tudott volna hatékonyan fejleszteni, segíteni neki a világban való minél jobb eligazodásban. Évente szervezett és levezényelt különböző szakmai fórumokat, kerekasztal megbeszéléseket. Hamar felismert a kerületben és főváros szerte is a pedagógusok, szülők problémáit és azonnal a megoldásuk leghatékonyabb módját kerestek. Az ő nevéhez fűződik a kérdez, felelek, programsorokat kitalálása és hagyományok formálása. Ha csak felmerült az autizmus gyanúja, diagnózisa azonnal kész volt segíteni kollégáinak, szülőknek, gyerekeknek egyaránt. Annak ellenére, hogy ebben a témakörben igencsak szaktekintélynek számít, mégis sokkal szélesebb körben foglalkozott a fogyatékos üggyel, gyakorlatilag óvodáskortól egész a felnőtt emberek rehabilitációjára. Hosszú életig az óvodai rehabilitációs és foglalkoztatási központban mintegy 60 munkahelyet teremtett meg, megváltozott munkaképességű személyeknek. Hosszú ideig dolgozott. Június 13-án megkapta a Bárci István díjat, amit a fogyatékos fiatalokért végzett magas színvonalú áldozatos munkája elismeréséül adományoztak Faragó Ferencnek, szintén méltatja pályafutását. Ez a kitüntetés szintén méltatja pályafutását. Nyugdíjazása nem jelenti a végleges visszavonulást hivatásától, jelenleg is országos szintű mentorálást végez a fogyatékos személyek közalapítványa felkérésére, lakóotthonok kialakítása érdekében. Köszönjük munkáját!